Mindannyiunk célja egy egészséges, hosszú, boldog élet. Szellemi és fizikai egészségünk alapja az önmagunkkal és a természettel alkotott egyensúly megőrzése. Az elmúlt évtizedek során évezredes egyensúly borult fel. Levegőnk, vizeink, termőföldjeink elszennyezésével táplálékaink minősége is romlik. Testünk, immunrendszerünk gyengül. Merre induljunk, hogy egészségesek maradjunk? Biztonságos, értékes tápanyagokkal védjük magunkat és családunkat. Ehhez nyújtunk önnek szakértő segítséget. Az egészség iránt már megnyitása óta elkötelezett Spirit Hotel Európa egyik legjobb spa szállodája, ahol egyedülálló módon kétfajta, igazolt hatékonyságú gyógyvíz található. Itt született meg a MySpirit egészségprogram, amely divatirányzatoktól független és bizonyított tényeken nyugszik. Megalapozott tudományos hátterét elismert hazai és külföldi orvosok, táplálkozástudományi szakemberek, terapeuták hitelesítik. A Spirit Hotel Wellness, Spa és Gyógyászati Központja professzionális hátteret biztosít az egészségprogram számára. Ha szeretné megelőzni a komolyabb gondokat, akkor az egészsége mindennapi törődést igényel. A MySpirit egészségprogram átfogó képet nyújt szervezete állapotáról, és segítségével számos egészségügyi probléma kialakulásának az esélye csökkenthető. Megtudhatja, mi áll panaszai hátterében, hogyan őrizheti meg fizikai erőnlétét, vagy lassíthatja az öregedési folyamatokat, valamint hatékony megoldást nyújt a megelőzésre, az egyensúly megőrzésére, az egészséges életmód kialakítására. Részletesen felmérjük az ön egészségi állapotát, életmódját, majd diagnosztikai vizsgálataink során 15 000 adat ismeretében állítjuk össze az ön személyre szabott egészségprogramját. A programban résztvevő orvosok és terapeuták inspirációt nyújtanak a döntések meghozatalához és az egészségesebb élethez vezető út folytatásához. Pihenés közben könnyebben érzékeljük testünk és lelkünk jelzéseit. Nyitottabbak vagyunk a változásokra. A MySpirit egészségprogramban ön nyugodt és exkluzív körülmények között találkozik orvosainkkal és terapeutáinkkal. Kényeztető szállodai kiszolgálás mellett törődhet egészségével. Akár már néhány napos kikapcsolódás alatt is kipróbálhatja a program alapjait. Iránymutatást kaphat a kívánatos változtatásokhoz. Megérkezésekor egy iPad-et bocsájtunk rendelkezésére. A MySpirit applikáció segítségével a személyes profiljában tárolt adatait, egészségügyi dokumentumait, foglalásait is könnyedén nyomon követheti, és az applikációt saját eszközeire is szabadon letöltheti. Ha ön a programba regisztrál, MySpirit tagként bármikor és bárhonnan szállodai szobát, állapotfelmérést, wellness és szépségkezeléseket foglalhat szállodánkban online. A szállodában elkezdett egészségprogramot a MySpirit applikáció vagy weboldal segítségével otthon is folytathatja. Health Renaissance. MySpirit egészségprogram.